Sziasztok, Skorpiók! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy novemberben milyen energiákat várhatsz a pénz és a karrier területén. Mint mindig, ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak, és engedd el a többit. De lássunk is hozzá. Tehát az első kártya az orákulum kártya, ahol igazán az üres járathold, vagy az üres hold jött ki, ami azt írja, hogy nem lesz ebből a helyzetből semmi sem. Tehát ez egy nagyon érdekes kártya, mert igazán attól függ, hogy mi az, ami az eszedbe van, mi az, amin gondolkodsz ebben az időszakban. Például, ha valami miatt nagyon aggódsz, akkor ez a lap azt jelzi, hogy igazán nem kell aggódnod, mert ami miatt aggódsz, az nem fog létrejönni. Ha van valami, amiben reménykedsz, van valami, amit szeretnél elérni, valamilyen új projekt, vagy bármilyen lehetőség, hát akkor pedig ez a lap azt mondja, hogy itt az ideje, hogy próbáld az elvárásaidat úgymond egy kicsit megváltoztatni, mert nem biztos, hogy az fog kijönni, amit szeretnél. De nagyon fontos az, hogy bízz abban, hogy amit el fogsz érni, az a legjobb dolog a számodra. De nézzük meg, hogy miről szól a taró. A kirakásod középpontjában az érmék lovagja van. Az érmék lovagja az egy udvari lap, így igazán lehet a te energiád egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Tehát ez a lovag, ez egy nagyon lassan haladó lovagról van szó, aki nagyon sok energiát fektet a tervezésbe, mindent a könyvek, a törvény szerint csinál, igazán nagyon nehezen halad előre, és az egyik hátulütője ennek a lapnak, hogy nagyon nehezen indul meg. De amikor megindul, akkor viszont a garantált sikernek a szimbóluma, mert jelzi azt, hogy hosszú távú stabilitást, bőséget hoz az életünkbe. Tehát ugye ez leírhatja ezt a lassú fejlődést, ami a karrieredben vagy egy üzleten belül van, de jelenthet egy ajánlatot. Tehát nagyon pozitív ajánlatról van szó, ez lehet egy üzleti ajánlat, egy munkaszerződés, egy adásvételi szerződés, különösen, hogyha ingatlant próbálsz eladni, venni, általában egy nagyon stabil ajánlatról van szó. Tehát olyan ajánlat, ami nem gyorsan jön be, hanem elég lassan, de ez az a típusú ajánlat, amit meg kell fontolnod, mert nem minden nap jön ilyen az életedbe. De nézzük meg, hogy az első lapod. Az első lapunk az a remete kártyája. A remete, ami mindig arról árulkodik, hogy itt nagyon sokat gondolkodsz, nagyon sok energiát fektetsz abba, hogy próbáld kitalálni azt, hogy hogyan próbálod folytatni az utadat. Mi az igazi elhivatottságod, mi az a munka, ami boldoggá tesz, mit szeretnél csinálni, és igazán ez nagyon sokat meditálsz ezen például. Az remete jelenteti azt is, hogy ugye egyedül próbálod folytatni az utat, tehát ilyen szempontból jelenteti azt is, ugye, hogy lehet, hogy a saját vállalkozásodat próbálod beindítani. De nagy-nagy gondolkodások vannak itt a remetével. A következő lap az még pozitívabb, az uralkodónő, ami a termékenység, a gazdagság, a bőség, a kreativitásnak a szimbóluma, az lehet egy vezető pozíció ilyen szempontból. De általában azt jelzi, hogy van valami új dolog, ami bejön az életedbe, és ez az új dolog hosszú távon nagyon nagy bőséget, nagyon nagy stabilitást, gazdagságot hoz. Tehát különösen, hogy itt összevetjük az érmék lovagjával, hát jelzi azt, hogy itt valami olyan lehetőségről van szó, ami hosszú távon
mindenképpen stabilitást hozhat. Ez ugye mind a kettő a hosszú távú stabilitásnak a szimbóluma. A következő lap, aminek jelentése van a számodra, az a botok 3-as. Tehát a botok 3-as az a kezdeti sikereknek a lapja. A kezdeti sikereknek, amikor megszőtted a tervedet, és igazán azt látod, hogy ez a terv működik. Tehát ez a terv jelenteti azt, hogy például állást keresel, és akkor végre behívnak egy interjúra, jelenteti azt is, hogy elkezdtél egy projektet, és látod, hogy ez a projekt ez jó irányba halad, elkezdted a saját vállalkozásodat, és ez a vállalkozás jól megy, megkapod az első, második rendeléseket, klienseket, stb. Ez alap igazán a terjeszkedés, a növekedésről szól, a jövőbe való tekintésről, és kötődhet néha nemzetközi viszonylatokhoz is, például lehet ilyen szempontból, hogy azon gondolkodsz, hogy a vállalkozásodat nemzetközi szintre emelt, de lehet az is, hogy nemzetközi cégnél vagy dolgozol. Mivel itt ugye ingatlanról is van szó, néhányatoknál akár külföldre való költözést is jelenthetnek ezek a kombinációk, ahol lehet, hogy ezt nagyon-nagyon átgondoljátok. Vagy ezen gondolkodtok jelenleg. A következő kártya az érmék 4-es. Az érmék 4-es az mindig érdekes, az érdekes lapokhoz sorolom. És igazán azért, mert alapjába véve a pénzügyi stabilitásnak a szimbóluma, amikor nagyon keményen megdolgoztál a pénzedért, de az a probléma ezzel a kártyával, mint láthatod, nagyon ragaszkodik azokhoz az érmékhez, nem akarja elengedni őket. Tehát ilyen szempontból jelenteti azt, hogy nem vagy hajlandó elég kockázatot vállalni valamihez. Tehát ugye mindig a régi bevált módszert akarod követni. Jelenteti azt is, hogy igazán túlságosan ragaszkodsz valamihez, amit nem akarsz elengedni. Például a titulusod, a fizetésed, igazán bármi, vagy akár bármilyen múltbeli, dologhoz kötődsz, múltbeli sérelmekhez is akár. Oké. A következő lapunk az az érmék 9-es, ami hát a pénzügyi stabilitás, annak a gazdagságnak a lapja. Amikor ez a lap kijön, akkor élvezed a munkádnak a gyümölcsét, amit úgymond, amiért megdolgoztál. Tehát ez a lap arról szól, hogy ugye itt a pénzügyi stabilitás az nagy szerepet játszik. Például nagyon jó lap, hogyha a saját vállalkozásodat végre sikerült kimondanom, és igazán megadja neked a szabadságot, a pénzügyi stabilitást. De nem csak abban az esetben jó, mert igazán jelentheti azt is, hogy kineveznek valaminek, lehet, hogy előléptetnek, de akár jelentheti azt is, hogy néhányatok próbál nyugdíjba vonulni. Ami érdekes itt ezek egy-két kombináció, mert ugye az érmék 9-es, őt az uralkodónő előtti bőségnek is szokták hívni. Tehát úgymond az uralkodónőt megelőző időszak, és hát neked itt nem csak az uralkodónőt megelőző időszak van, hanem az uralkodónő is. Tehát itt valami olyan dolog kezdődik, ami hosszú távon mindenképpen stabilitást hoz. Valamint ezt a kombinációt is érdemes megemlíteni, ami az érmék 9-es és az érmék lovagja. Tehát mind a kettő kötődhet ingatlanhoz, ingatlan adásvétel, és ugye az azzal kapcsolatos ajánlat, ugye különösen ezzel a botok 3-assal akár itt jelenthet nemzetközi adásvételt, vagy nemzetközi
külföldre való költözést. Na de nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül. Remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről se. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint írj be pozitív megerősítéseket, például az, hogy hosszú távú stabilitást, bőséget vonzok az életembe, valamint azt, hogy jó üzleti lehetőségek, ajánlatok jönnek. Tehát a következő kártyánk az nem a legpozitívabb, mert az érmék 5-ös. Tehát az érmék 5-ös az igazán az érmék 4-esnek a következménye, mert ugye ha nagyon sokat fókuszálsz a félelemre, arra, hogy valamit el fogsz veszíteni, akkor igazán a következő lapot vonzod be, ami az érmék 5-ös. Tehát ha valamitől félsz, hogy elveszítesz az állásod, elveszítesz valamit, hát akkor ugye az energiákat, azzal táplálod az energiákat, hogy ugye ez az elveszítés. Tehát itt nagyon fontos az, hogy erre felkészülj, mert ugye ezek a lapok útmutatást adnak, hogy mi vár. Tehát ha el akarod kerülni az érmék 5-öst, ami a pénzügyi nehézségek, a kirekesztettség, a problémáknak a lapja, akkor nagyon fontos az, hogy az energiákat ne a félelem irányába tereld, nagyon fontos az, hogy az energiáidat ne az irányba tereld, ami nincs az életedbe, hanem próbálj arra fókuszálni, ami van, ami pozitív. Persze az nem jelenti azt, hogy hogyha pénzügyi nehézségeid vannak, akkor ugye az önmagától hip-hop, uk-muk-fuk meg fog oldani, de nagyon fontos, hogy ne azt tápláld ez energiával, hanem próbálj arra fókuszálni, ami pozitív, ami jó az életedben. Apró dolgok. Van fedél a fejed fölött. Van interneted, mert hát valahogy nézed ezt a videót. Vannak ismerőseid, segítőkész emberek, tudsz lélegezni, enni, járni, tehát nagyon apró dolgok. És ha minél többet fókuszálsz arra, jó pár hétig próbálsz azzal ébredni, azzal feküdni, akkor sikerül megváltoztatni ezeket az energiákat. Ami itt látható az, hogy itt nagyon sok pozitív lap van. Persze lehet az érmék 5-ösnél az is, amikor a gyengeségeidre fókuszálsz, és igazán próbálj az erősségeidre fókuszálni. A következő lap az érmék ásza, ami valamilyen új kezdetet, új fejezetet hoz az életünkbe. Tehát ez a lap általában jelentheti azt az ajánlatot, azt az arany lehetőséget, amire ha odafigyelsz, amire ha gondoskodsz róla, akkor az hosszú távon stabilitást, bőséget fog hozni, ami hát itt egy eléggé nagyon megjelenő téma, úgymond. Elég sok lap erről beszél. Ami nagyon érdekes itt a kombinációkban az uralkodónő és az érmékásza. Mert az érmékásza, mint mondtam, az a mag, az a lehetőség, amit ha odafigyelsz rá, ha gondozod, akkor abból hosszú távú stabilitás, bőség, gazdagság jön. És az uralkodónő pedig ez a gondoskodás, ez az odafigyelés, ami jelzi azt, hogy ugye ez a kettő valamilyen nagyon jó dolgot hoz az életedbe. Valamint hát ugye itt nagyon fontos az érmék lovagnál, hogy ezt a magot, ezt a lehetőséget minél hamarabb megindítsa, elkezdje, elvesse, úgymond. A következő lapja a kirakásodnak az a kiegyenlítődés. A kiegyenlítődés az igazán a védelemnek a kártyája, a gyógyulásé, a felemelkedésé ilyen szempontból. De jelzi azt is, hogy megvan minden összetevőd ahhoz, hogy sikeres légy, ahhoz, hogy gazdagságot teremts, ahhoz, hogy megteremts mindazt, amit szeretnél. De ez alap arra próbál téged összpontosítani, vagy felhívni a figyelmedet arra, hogy ne próbálj rohanni, ne próbálj olyan dolgokba belemenni, amik őrültségek, amik igazán
túl gyorsan meggazdagodnál, hanem ez alap arra szólít fel, hogy igazán mi egyik lépés után tedd meg a másikat. És az igazán el fog vezetni ehhez a koronához, ami ugye normális esetben a háttérben van. Tehát jelzi azt, hogy ezen az úton, ha végigmész, akkor ez a csodálatos lehetőség a tied lesz. Tehát nem szabad rohanni. Ami tudom, hogy nem azt akarjuk hallani, én sem szeretem azt hallani, amikor azt mondják, hogy türelem, türelem. Tehát néha a türelem rózsát terem. A pakli alján pedig a szerencsekerék van. Tehát a szerencsekerék az a változásnak a lapja. Amikor az életed pozitív irányba változik, mert az univerzum a háttérbe azon működik, hogy valami jobb dolgot hozzon az életedbe, mint ami eddig volt, különösen ha elveszítettél valamit, például ha elveszítettél egy állást, egy üzletet, akkor az azért történt, mert valami jobb jön, úgymond. Tehát a szerencsekerék az, amikor szerencsés vagy, amikor jó helyen vagy, jó időben, és jó emberekkel találkozol, a megfelelő emberekkel találkozol azért, hogy ugye minden úgymond összejön, minden összeáll. És ez a isteni időzítésnek is a lapja, amikor ugye nem minden akkor történik, amikor te szeretnél, hanem akkor, amikor történnie kell. Ami azért is érdekes, mert ugye az első kártyánk ez az üres hold volt, ahol az egyik dolog, ami ehhez a kártyához igazán hozzákötődik, az az, hogy igazán higgy abban, hogy megkapod mindazt, amire szükséged van. Vagy pedig az, hogy igazán hagyd, hogy az univerzum tegye a dolgát. És az is, hogy ugye figyelj oda arra, hogy meditálj, és végig gondold a dolgokat, ami itt a remetével megjelenik. Tehát itt van valami isteni időzítés, ami nem biztos, hogy akkor történik, amikor szeretnéd, nem biztos, hogy úgy történik, ahogy szeretnéd, mert ugye hát nem azt írja, hogy ugye nem az fog ebből kijönni, amit szeretnél, de alapjába véve itt nagyon pozitív változások, lapokról van szó. De nézzük meg, hogy mit mond ez a pakli. Tehát itt a felülkerekedés kártyája jött ki, amikor sikerül felülkerekedned a pénzügyi nehézségeken. Tehát meg kell változtatni az útvonaladat, tehát valami amikor úgymond meghódítasz új dolgokat, amikor küzdesz, és ez a küzdelem során úgymond alkalmazkodsz az új helyzethez. Tehát itt ugye ez a pillangók mindig az átalakulásról szólnak, tehát itt van valami nagy-nagy átalakulás az életedbe. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.